Na szavaztak srácok, üdvözlök mindenkit a kis betekintő videómba a Biomutantbe. A médium az jó. Hát először karaktert alkotunk, aztán utána kezdünk bele úgy a játékba. Gondoltam, hogy kicsit így megnézzük, hogy encode your DNA. Rex. Ezek az ilyen különböző breedek, hogy néznek ki. Igazából nekem ez az, ami a legjobban tetszik, ez a Rex Primal Dumdo. Ja, és akkor ahogy kinézel, úgy változnak a statisztikák is. Ki a legagilisabb? Ez. Ja, ez az intelligencia. Agility egyiknek se. Vagy alapból mindegyiknek ugyanolyan a... Mindenképpen szemkötősök vagyunk, ez nagyon furcsa. Ja. Hát... Leszünk vele. Define your genetic structure. Ja, és akkor így választod ki a... az intelligencia, agilitás. Nehéz így belőni. Miért damage, ez a strength, aha. Valahogy úgy kellene csinálni, hogy agilis legyen, meg legyen ereje is azért. Vitality kicsit kisebb. Strength. Vitality. Intelligencia. Így viszont az agility az, ami... Hát, hogy később fejlesztünk szerintem a Vitality-n. Nagyon erős lenne. Gyöngér is. Szerintem így jó. Choose a genetic resilience. Genetic resilience. Hát... Ja, hogy ez alapból a különböző ilyen ellenállások meg hasonló. Hogy mindegyikre nem lehet. Legyen így, ez viszonylag jó. Choose your first style. First style? És az hogy? Ja! Ez mondjuk elég menő. Várjál. Arra, hogy úgy kellene. Ha már az úgy jó volt. Ez. Pick your main color. Pick your main color. Mondjuk ezt mire érti? Choose your detail color.
lehet. Kicsit legyünk ilyenek, ja. Pick a class. Pick a class. Your range weapons reloaded instantly and next magazine. Aha. Dead eye. Mercenary. Mercenary. Commander. Commando az annyira nem. Psyfreak. Psyfreak. Saboteur. Sentinel. Saboteur. Psyfreak. Commando. Deadeye. Mercenary. Mondjuk a mercenary az, aha. Tehát a mercenary meg a saboteur az leginkább ilyen. Aha. Saboteur chosen. Szerintem így jók leszünk. Mondjuk kicsit rakétra hasonlítunk. Move forward. Here's somebody with a troubled past, drawn into the spotlight of a story that's already begun. Pillanat. Van fotómód, mert miért ne? Kicsit. Shadow quality-t ezt levesszük. We're already at a crossroads. Choosing a path in life is that fork in the road where you make a choice or simply stop living. Szerintem. But for you, it's not only a crossroad, but a choice. A reflection of your key, the primal energy that flows through everything. Szerintem legyen light blue. Let me introduce myself. I'm the light and bright side of you, or your inner voice to be precise, an echo of balance and consequence of your actions as you move forward. Seems more like you're being light-headed if you ask me, but you'll come around, eventually. Igen, később lehet majd But what változtatni. comes around goes all the way back around. So, it's better to stick to your instincts. You can't fight what's in your nature. In your nature, and here I was hoping we'd be all about natural selection, survival of the strongest, and so forth. If that's not instinct, then I don't know what is. Natural selection is all about evolution and progress. And as soon as there's enough light... Hű, kapta. Na jó. Right is always right. Right is always right. Köszönöm. Szerintem mindkettő irányba ide jutnánk. Stories of death and the bodies left behind. A reminder that we're at the mercy of nature and the one that preys on others. Do you remember the beast that shattered your family? Or did you choose to forget? You turned your back on our world and got lost in your own. Meanwhile, the predator only grew stronger. Ez igen. Monkey wheel. Aha.
Ja, hogy ez direkt így is kellett, aha, jó. Az igen. Szétütöttük a fegyverét. Ez a Rabbit Fury, ez ilyen. This is not the time nor place to end this story. Futi. Egyébként ezt a videóban nagyon sokszor megmutatták, hogy van ez a harc, aztán utána meg így el kell menekülni. Érdekes, érdekes. Mondjuk elnevezni nem tudtuk Csurit, mert egyébként az lett volna. It was best to run and live to fight another day. Let us hope you're ready for it when it comes. The predator isn't the only threat. The wildlife started to mutate when the end of days began, and the tree of life started to die. On the home stretch. Érdekes. Já, kapják. Azért mi is kaptunk. Ja, és ő a lámpa. Aha. Ez elég. Sprint az mondjuk elég érdekes, hogy ilyen. Ugye kifosszuk a budit. Ó, igen. Hol máshol. Ugye a lootolós játékokban nem tudom miért szeretik ennyire ezt, hogy budiba kell jó formán. Aha, és akkor így választod ki. Hát is full. Örülök. Ja, hogy itt volt a mobbox, én meg elmentem mellette. Szép, szép mondhatom. Electric module. You find the weapon specific add-on. Aha. Equipped. Igen, egyébként így. Ez most szerintem rajta van pont.
Jó van, kicsit előrébb szaladtam. Bandage. Looks like you got this. The oil sludges everywhere. To most, it only means death. But some have adapted to the new environment and changed with it. Evolution has its ways. Ó, igen. Ú, de kapom. Shot. Nem tudom, hogy... Dövés, hogy most hogy van. Hát most kiütjük így. De... Azt mondja, hogy tickling taffy. Ezeknél meg gondolom nem volt semmi, de nála még volt. Tehitól. Ezek mind ilyen gyógyítók és cuccok. De úgyis se generálódunk, úgyhogy nincs értelme. Ja, hogy egyébként a... Jó, most hát tudom. Hogy erre miért nem gondoltam. Hogy egyébként ezzel lövünk. És ezek mind ilyen közelharci. Cuccok inkább. Na nézzünk körbe. Erre nem tudom bejönni. Nem. Jó. Na, nincs semmi. Jó. Personal. Ow. Chop chop. Konkrétan csap csap. Nem kellene, hogy megrakadjon. Jó, tudjátok, hogy kivált. Ó, te. Upgrade point. Level up. Buy woof
Micsoda? Na várjál, mindjárt megnézzük. Aha, ez ilyen power-up dolog. That's an odd thing, don't you think? Ezt tudunk menni? Nem. Jó, tehát akkor level nem. Level up. És akkor egyet ki tudunk osztani. Hát... More graceful than ever. Inkább erre mennék. Close combat. Ezeket tudjuk. Drunken Ant. Az annyira nem. Wung Fu. Jelza, eldobjuk. Dual wielding. Non-ball force. Igen, és van a rage. Crane dance. Az igen, tehát kiütjük, és utána pedig csak lövünk rá. De ez a dual wielding-kal. Ez az unstoppable pig. Input sequence. Aha. XXY. És... ja, ehhez is ez kellene. Reflex. General. Aha. Ja. Ja, tehát ez mindenképpen... aha, így. Azt hittem, hogy direkt az kell, An emergency box from the once was. A rare sight. Na, feszítővas. Szép. That pipe looks weak. The claw bar should come in handy. Ja. Itt nincs semmi. Annyira bírom, hogy 2 szájtörrel megyek. Whoa! It's time to find a way out of this place. No, really, I mean it. The morks produce biomatter in their multi-organ that they shed under distress. Blobs that affect the cellular coding strands of any living being when absorbed, including you. Flash the slash. Kapták. Bioblob. Special moves. Access to... aha. Itt vannak ilyen mutációk, amiket... Biopoints.
Nem. Ez kell nekünk. És akkor mutáció. Bra. Ez nem. Az igen. A gombás. Stop, hopp. Mud punch. Az igen. Ez annyira nem. Side power. Blaze. Blink. Igen. Nice. Igen. Hát ez azért sok minden kell. És akkor itt vannak, hogy mivel kapcsolatban legyünk ellen. Állók. Uh-huh. 3 pontunk van. Cannot afford. Ja, mert van különböző mutációk, amikhez így kell ez a másik erős. Mondjuk ez jó. Ezt tetszik. És hogy minek állítom be. Mondjuk X-re. Aha. Tehát nyomva kell tartani a másik triggert, és akkor... Jó, hogy egyébként nem arra állítottam be, hanem megváltoztatta B-re. Szép. Köszi. Ne! Meg erről jöttünk ráadásul. Na szóval. A cuccot nem lehet szétütni. Látszik, nem? Na. És most kijutunk a bunkerbe. Gondolom. Amúgy nem tűnik rossznak. Toxanol built vessels called arks to save themselves from the impending doom. But was it too late? It is only from the flight logs of the single ark they left behind that we know other arks traveled through the sky and beyond. It seems those that came before us never lost hope in finding a new home for their kind. Tehát akartak egy ilyen bárkát építeni, hogy meneküljenek. Na nézzük. Puzzle. Találtál egy puzzle-t. Aha. És az intelligencián múlik az, hogy mennyit lehet használni. Hát értelemszerűen kapcsolódjanak azok, amik így fehér a fehér, ez There are sárga, few sárga. records of the chain of events that led to the big apocalypse eons ago, but it's clear the world wasn't prepared for how recklessly the Toxanol Corporation would make its mark on the world.
Their rare earth mining and nuclear industries generated tons of waste, and without consideration for the future, they dumped it all in landfills until they ran out of space. That's when they made the big mistake. They began dumping the toxic waste in the surf just off the coast instead, assuming that it would sink and decay with time. And they were right. But no one was prepared for what was about to unfold. Once in the surf, the radiation interfered with the genetics of the wildlife and created bizarre mutations in their offspring. It had an inconceivable impact on biodiversity and the entire ecosystem. The world as they knew it crumbled as nature retaliated. It would never be the same again, and what remained of it became ours. The sound of spark metal going pew pew is never a good thing. It's coming from behind that door. Na. A warning label. The box looks like a potential brain melt. Brain melt. It's going to take a bit of puzzling to short-circuit the door. Talán csak nem így. Wow. There you go. The wheeled one is outnumbered. You'd better help him out. That's the last of them. Let's talk to the wheeled one before backup arrives. Mindjárt beszélünk vele. Csak először összeszedjük a cuccokat, ha már itt vagyunk. Ja, hogy ő tovább is megy. Oké, cukorka. Még több cukor. Ezt nem. Na. Hello. Becsakom az ajtót, jó? Izu. Jól vagy? He wants to thank you for taking his side against the scavengers. He sounds familiar. You just can't figure out why. He presents himself as out of date. He knows he's way overdue, but he hasn't given up. He doesn't seem surprised that you don't recognize him. You were just a child back then, the night everything changed. There have been rumors of a one-eyed Ronin seen outside the Great Wall, and he's happy to see it's true. The legend of the one-eyed child that grew up as an outcast is old and sad.
The child could have been anyone, but the evil it had fled had left a mark, a facial scar to remember the past. It's a scar you're covering under that eye patch, isn't it? But he would have recognized you anyways. You look exactly like your Muma. There's no doubt you're the child, and that what Lupa Lupin did to your village, your Muma and Popsy, was the beginning of the end. He says it has taken you a long time to bring the past back up to the present, to find your way back, but he's grateful you have. It was after the attack that the unity fell apart. Your Muma's disciples divided and formed tribes as a reaction to the blight that had fallen upon the land. The impending threat of the World Eaters bringing down the Tree of Life is ever so close. He also worries about the Jagni tribe that's actively working for a doomsday. And had it not been for the tree... Remélem, hogy emlékszünk az életfára. Most kerültem be a játékba, tehát így nem tudom. Default dialogues are set advance from NPC lines next automatically. If you want manually... Ja, engem érdekel. Hehe. Itt vagyunk még gyerekként. Yeah. Yeah. Just before. Asks if you were tired, as it's a bit of a hike here from the village. He wonders if your Muma knows you are here. You're such a good child, so you probably... He understands why you came all the way out here, to see them, the potato people. Burgonya embereket, what? The potato people, or Nono, are a wonder, somehow interlinked with this little tree here, fueling its source of life. You might be right. Like potatoes, they're packed with energy, an excellent source of ki. The Nono prefer to hide in glitter grass. He says you should get over there and ruffle it. See if you can make one... Elnézést. You found one. You should be proud. They don't come out for everyone. The Nono's ki energy is just what the Pensai needs to complete its cycle and grow into a tree of life. Only time will tell. At least his intention is to dedicate his life to it. He has the feeling the fate of the world depends on it. You need
to support the tree for a long time to come. The only way it'll grow tall is with the burst of ki released from the nono as they become one with the tree. You'll need a net to catch the nono, and he wants you to use his, but asks you to be gentle. The nono are sensitive beings, an embodiment of ki, the primal... Hálóval kell elkapni. You handle that net like you've never done anything else. He's impressed. He's grateful for all the help he can get. There's lots of nono out there that need to be guided to the roots of the... Ennyi kell. Oh, it'll need a continuous flux of ki over the 12 months to come. Ja, most vissza kell menni. Milyen zene van egyébként? Jó, hogy ez az életfája? Wow, milyen kicsi. Amit én láttam, az már hatalmas volt. Oh. Okay. Now that you've seen the nono's connection with the tree with... One day, the land won't be as peaceful. Not even... You can already see... He says you'd better hurry back to the village before your Muma comes looking for you. You did good here today. No, she's got lots on her mind and needs rest after the raid last night on the Lupin camp with her disciples. Wonders if they let the Predator family live or not. He lost you there for a while, but no memory is alone. It's part of a... He says he remembers every single day he devoted to growing the tree. The tree started to die when the end of days begun, and it wasn't long after that that the world eaters are... The genetic evolution... És akkor itt a térkép, gondolom. His friend Gizmo is working on a Mekton and needs help defeating the Jumbo Puff at the end of the West Route. Wiz is still repairing his Octopod to confront the Merc Puff that dwells deep down under the surface at the end of the Northwest Route. Gizmo. Nocco has tamed the midget and is preparing to take on the Hoof Puff at the end of the East Route. Finally, Goop is almost done with the Goo Glide, a machine able to ride the waves of the surf all the way out to the Porky Puff at the end of the route to the southeast. Out of Date says his friends are gearing up to stop the World Eaters. There's one at the end of each. The road ahead won't be easy, but he's counting on your support. His friends aren't strong enough to end this. He wants you to understand that you'll all die if the tree isn't saved. His friends have prepared something specific for each World Eater. The Mekton,
Regardless, you'll meet again once you've played your part in the tribe war and the situation with the World Eaters. Igen. You're getting the hang of it. Quickest way out is through the roof where they came in, and the rope looks strong enough to climb. Na. Tehát tipikus történet, mi vagyunk a világmegmentők, mi vagyunk a kiválasztottak. Ennyi. Semmi nyomás, persze. És segítenünk kell többieknek. Azon gondolkozom, hogy kihez menjünk előbb. Menjünk ide. Először. Mert valószínűleg mindenki először Gizmóhoz ment. Know that the tree of life is dying. Its days are numbered. Without help, it can't endure the environmental change and assault from the World Eaters. Biomutant. Ha még nem jöttetek volna rá, hogy mivel játszunk, itt a címe. Köszi szépen. Sprint, teljesítmény. Egy kalandkezdete. Ez mi? A signpost maps it out for the cartographically challenged. Aha. Let's see. What? Tényleg körbe piséltük a táblát? Na jó van. Édes Isten. Oké. Erre van valami. Körbe pisélte a táblának a dolgát, érted? Jézusom. That must be the World Eater that chewed off Out-of-Date's leg. You'll need a hat trick to bring that down. The World Eaters have made their marks on our world over time. Mm-hmm. That's not the first nor the last village it'll leave in its wake. Look, a survivor. Glad to see someone made it out alive. Szegény. Szia, haver. He's heard the stories about the terror inflicted by the World Eaters to other enclaves, but... He worries there won't be much left to save if this continues, even if the tree... He doesn't know what your connection is to this place, but something tells him you've stayed true to your heart. Interacting captives and shrines. Uh-huh. Anyway, he needs help and says it's by your action. He's grateful for that. That's a spark of light in you! What's there to like about light? It hurts. Not as much as it hurts to look... Always making this... And you're always trying... Hű, megint kapta. C-point unlocked. Aha. Nice. There's Out of Date again. He must have missed something important.
Out of Date says you will make a better stand against the World Eaters with the support of a tribe, and there are two nearby. The Myriad tribe is likely to be a good match as they act on the understanding of the greater good and have a code of honor. Ők hol vannak? Egyébként pont The Myriad's conviction to stop the World Eaters began when the Leviathans rose from the depths of the surf. Siding with the Myriad's movement for wholeness in a fragmented world might seem like the logical thing to do, but is it the right thing? One thing's certain, though. Destiny arrives all the same. És a másik? The Jagni tribe only ever had one conviction, to bring balance to the world by wiping out the weak. They believe a cleansing is necessary to restore the world and want to let the World Eaters bring down the Tree of Life. But siding with Jagni isn't necessarily a bad thing. Fate will find a way. Jagni, azt nem tudom. Out of Date says someone needs to break the stalemate and shift the balance. He believes the tribe Sifus, Myriad especially, will listen to you and expects you to pay at least one of them a visit and play your part. Myriad is convinced that defeating the World Eaters is the only way the world... Regardless, you'll meet again once you've played your part. Okay. Trekking quest. Okay. Another fork in the road. It's either the tunnel or the motor bridge. What'll it be? Ja, hogy ez megint a két út, gondolom. It's unusual that natural tunnels like this still exist. Most of them got flooded. Valami jó felé megyünk. Most egymást is fogják ütögetni. Ó, ezzel beszállok. That's going to leave a mark. Most lehet, hogy pont a Myriad tribe-ban lévő embereket intézem el. Au! Right in the face. Hát, jó kérdés. Mindegy, őket is kiütjük. Close encounter. Aha! Zseniális egyébként ez a része. Ez, hogy így nyomja a kombót. Ja, szerintem a Myriadnak az embereit is legyilkoltam első körben. Szép. Legyen. Everything feels better.
Psi Power. Hát... először inkább a blinkre mennék. És azt beállítjuk Y-ra. Ja. És van pontunk. Maneuvers. Ja, ezeket tudjuk már. Ezt is. Basic méretek. Ez meg 2 kell. Így lövünk, eldobja a kardokat, és aztán megint így. Perk. Dodge distance. Igen, general. Legyen ez. Mutáció az nincsen. Tehát... aha. This area was beautiful before the tribe war began. Look at it now. It's a war zone. Hát igen. You've already drained yourself. Aha. Ja, és akkor ott van a... aha. Értem, hogy mi alapján. That's the myriad tribe's fortress. Will they be friends or foe? You should head up there. That way you'll know. Na jó, ezt is körbe píséljük. Let's see. Isten. Na jó van. Szerintem elég ennyi betekintő videónak. És szerintem elég hosszú lett. Nagyon, hogy tetszett nektek. Ha kíváncsiak vagytok a folytatásra, akkor azt kommentben mindenképpen jelezzétek. És akkor majd úgy lesz a folytatás természetesen. Egyébként nekem bejön, mondom, nekem még ami erre hasonló stílusba a mennyire is tetszett. Habár csak egy cápával kellett menni és mindent elpusztítani, meg embereket enni. De mondom, nekem ez a játék is így egyelőre tetszik. Úgyhogy remélem nektek a videó tetszett. Tudom, kevesebb beszéltem, inkább csak a játékra figyeltem. De ha így volt, akkor lájkoljátok. Ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára. És tényleg, hogyha időm engedi, akkor mindig jelentkezek majd új videóval. Mint például tervben van, hogy a Gwentnek az új kiegészítőjéről mindenképpen csinálok egy videót. De addig is sziasztok!